Kedves Napóleon bulvár rajongó! Mi vagyunk a Fat Phoenix zenekar. Azért kaphatsz tőlünk levelet, mert apukám Robert megengedte, hogy üzenjünk nektek a Napóleon bulváron keresztül. És ő ott a billentyű, szóval... A Gergő papája is híres, ő a Gáspár Sándor, a művész. Mi is híresek szeretnénk lenni. Erre nagyon jó lehetőség, hogy jelölve vagyunk az MTV Brand New tehetséggondozó mozgalmában. Itt van rá szükségünk. A szavazó ránk a beúszó címen vagy csak simán levélben küldött linkre kattintasz, akkor hálánk eléül válaszlevélben választhatsz, hogy Gergely A. elfogyaszt egy banánt egyben, vagy B. megviszik 6 liter vizet.